Hamarosan már a célegyenesbe érünk ezzel a különleges projekttel, amit a felújítalak.hu oldalon követhettek nyomon. Nézzük meg most együtt, hogy mi is volt a kiinduló állapot. A lakást, amikor átvettük, a 80-as évek divatja és színvilága jellemezte. Szürke padlószőnyeg, piros PVC, virágos tapéták, barna bútorok. A folyamatokat természetesen mi is a bontással kezdtük, beszéltem itt már a fontos és kerülendő hibákról. Először az alapszerelések készültek el, lecseréltünk minden régi és avit vezetéket, aztán a falakat hoztuk rendes állapotba. Amikor a falak szépek, egyenesek és repedésmentesek lettek, el tudtuk készíteni a különleges téglafal burkolatot a nappaliba, ami egy fehér festést is kapott, hogy itt is megtarthassuk a lakás világos, letisztult képét. A burkolatok felkerülése hozta meg szerintem a leglátványosabb változást. A konyhában és a fürdőben fehér metrócsempe került a falakra, a vizes helységekbe fehérített tölgyhatású PVC került, a szobákba pedig laminált padlót fektettünk, gyönyörű, világosított tölgyhatású színben. A lakás új nyilázárókat is kapott, bekerültek az új fehér beltéri ajtók, és felkerült a helyére az összes villanykapcsoló, dugaj, majd a radiátorok is. Reméljük, hogy izgatottan várjátok ti is a befejező részeket, és hogy milyen is lesz majd a végeredmény. Az OTP-ban Facebook oldalán elsőként láthatjátok, majd érdemes követni minket ott. Sziasztok, szép napot! A projekt támogatója az OTP Lakástakarék. Szebb otthon, jobb élet.